közös egri történetünk, ez egy európai történet. Minden, amit tipikusan egrinek gondoljuk, kapcsolódik egy tág külvilághoz. És ha ezt a tág külvilágot nem látjuk, akkor nem vagyunk képesek az egri történeteket megérteni. Én úgy éreztem, hogy ugye Egernek a történetét egy európai kontextusba kell elhelyezni, és most szeretnék nektek elmesélni ezt a történetet. Biztosan ismeritek a standard változatot, hát ez egy kicsit el fog térni ettől sajnos. Vagy nem sajnos, nem tudom. Ahhoz, hogy megértjük, hogy mi történt Magyarországon egészen az elején, akkor egy útra kell mennünk, és pedig Valóniába. Azt nem tudom, hogy tud valaki itt, hogy hol van Valónia egyáltalán? Belgiumban van, így van. Valónia az Belgiumnak a déli fele, és a város, ami a számunkra érdekes, az Liège-nek hívják. Ez Belgiumnak a negyedik legnagyobb városa, és ez a város az pedig a Meuse folyó völgyében fekszik. A korai középkorban alakul ki egy mini állam, a liézsi herceg püspökség, és annak az alapítója, ez egy Szent Lambert nevezetű ember. Emlékezzünk erre a Lambert névre, jó? Ennek a püspökségnek van nehézségük, mert ugye nehezen tudják magukat megvédeni. Az elején úgy teszik ezt meg, hogy ők kijátsszák a francia és a német uralkodókat egymás ellen, és utána, amikor kialakulnak az új lengyel és magyar államok, akkor pedig velük szövetséget kötnek. Ez a szövetség az egy nagyon fontos tényező. Ugye úgy van, hogy ezzel a szövetséggel tulajdonképpen kialakul egy újféle kapcsolat, és ezen alapul Magyarországnak a története. Ami fontos még tudni, az, hogy ez a liézsi herceg püspökség ugye a Meuse völgyébe fekszik, és ez azt jelenti, hogy ők nagyon értenek a bortermeléshez, és ez fontos lesz később majd Eger szempontjából. A következő az pedig az történik, hogy ugye, amit fölmerül az a kérdés, hogy ez a hercegpüspökség miért fontos Eger szempontjából. És a válasz az egyszerűen az, hogy ugye a közeli kapcsolat miatt a lengyelek és a magyarok, illetve a liézsi püspökök szoros kapcsolatban vannak egymással, és nagy érdeklődéssel követik a magyar eseményeket. És úgy van, hogy ők elkezdenek akkor a magyarországi eseményekről írni, és ezek a történetek pedig a liézsi, namuri évkönyvekben jelennek meg. Ugye a korai magyar történelemről, a magyar évkönyvekről gyakorlatilag nincs információnk, ez hiányzik, mert a tatárjárás során ezek az információk eltűnnek, a szövegek tönkre mennek, az évkönyvekben pedig ezek az információk megvannak, és pedig egészen konkrét dátumokkal és egészen konkrét információkkal. A közös egri valon történetünk az 1029-ben kezdődik Liège városában, ahol egy borzasztó éhénység van, és egy napon megjelenik egy néhány száz fős embercsoport. Kiderül, hogy ezek az emberek beszélnek egy olyan nyelven, amit senki nem ért, és ahogy az évkönyvek írnak, egészen furcsán föl vannak öltözve. Ugye fölmerül a kérdés, hogy ezek az emberek kik voltak? Hát ezek magyarok voltak. Ezek az emberek letelepednek Liège-be, és létrehoznak egy városrészt, az úgynevezett Vicus Hungarorumot, és ott ez a városrész az a mai napig fennmarad, és van egy utca,
Liège-ben, amit úgy hívják, hogy Rue Engrée. Az Engrée az annyit jelenti, hogy mint a hungarólom az, hogy ugye a magyarok utcája. Körülbelül 20 évvel később van egy újabb súlyos éhínség, és a püspök és a magyar király, az akkor már első András, ők eldöntik, hogy akkor visszatér ez a csoportember Magyarországra, és velük mennek valon családok is. Ezek a valon családok nekünk fontosak. Ezek a valon családok jönnek a magyarokkal Magyarországra, és letelepednek az Eger-völgyben, ahol elkezdenek a fejlett liège-i bortermelési technikákat bevezetni, és létrehoznak a saját falvaikat. Ugye az Eger-völgyben olyan helyiségnevekkel találkozunk, mint például a táják. A táj szó az annyit jelenti franciául vagy valonul, hogy vágás, utalva a szőlőskertek létrehozásához szükséges erdőírtásokra, illetve a noszfai helyiségnév az van benne, hogy Noszville, azaz a mi falunk. A valónak nagyon fontos azon kívül Szent Egyed, és hogyha fölnézünk az Eged-hegyre, ami ugye itt van közel Egerhez, látjuk nap mint nap, akkor talán azon kellene elgondolkoznunk, hogy ennek a régi térképeken ez a hegy az úgy szerepel, hogy Mons Eged, azaz, hogy Szent Egyed hegye. Ugye van ez a hagyományos történet, ami szerint olyan 1004 és 1009 között kialakul az egri püspökség. Mi fönt lakunk a királyszéken, és ugye szép ez a történet, hogy lehet, hogy a mi kertünkből nézte ugye István az ő székességházának az építését, csak annyivel a gond, hogy valószínűleg nem igaz. Ha akarunk tudni, hogy valóban mi történt, akkor megint a vallan évkönyvekhez kell visszamennünk. Az évkönyvekben pedig az szerepel, hogy van egy bihari püspökség, aminek a vezetője egy vallan ember, egy bizonyos Leudvin. És amikor a kunok megtámadják a bihari püspökséget, akkor ketté választják, és akkor kialakul egy egri, illetve egy váradi püspökség. És ezzel az egri püspökségnek a létrehozásával megvan az, hogy ki volt a Egernek az első püspöke volt, mert ez a bizonyos Leovin elvállalta ezt a feladatot. Ami azt jelenti, hogy ugye Egernek az első püspöke akkor egy vallan ember volt. A történet az megy tovább, mert ugye fönt a Várhegyen épül a püspökség, és az azt kiszolgáló falu, lent a völgyben pedig kialakulnak kisebb valon települések. Az első a Szent Jakab városrész, ami a történelmi városközpontoknak az északi-keleti sarkába található, közel a mostani Cifratérhez. A másik az pedig az Olasz utca környék, ami a mai Szervita utca. Az azt jelenti, hogy ha úgy veszük, Egernek a kialakulása és a valonokhoz kapcsolódik. A történet az még tovább megy. Ugye 1241-ben tatárjárás, utána újra kell építeni a várost, és akkor van egy új püspök, akit úgy hívják, hogy Lambert püspök, ugye visszatérve Liège-hez, azt tudjuk, az már egy ismerős név, és ez egyféle elköteleződés is jelenti a liège-i püspökség felé, és özönlenek ide a valon telepesek. Úgyhogy mondjuk ez az Eger-völgy, az gyakorlatilag egyféle valon kolóniává válik, majdnem azt lehet mondani. 1552 a Dabó-féle győzelem az egri várba, kiderül, hogy a vár az nem képes ellátni a hadászati feladatát, és annak az lesz a vége, hogy teljesen elkezdték ezt a várat átépíteni, és olasz mérnökök elvégzik ezt a munkát. Úgyhogy a mai egri vár, amit mi ismerünk a kazamatákkal, a fülesbástyákkal és a
az ágyútelmekkel, az ezekhez az olasz mérnökökhez kapcsolódik. Érdekességként még elmondom, hogy az Egrivában sokszor fölteszik a turistáknak azt a kérdést, hogy mit mondjunk el. Mondjuk el az igazságot, vagy mondjuk el, ami az egri csillagokban van. Nehéz kérdés, nehéz válaszolni rá. Ugye a szívünk azt diktálna, hogy azt halljuk, ami az egri csillagokban van, de a fejünk valami mást mond. Ha azt nézzük, hogy ő mit ír, akkor ő egy olyan egriváról ír, ami 1552 után létezik, és pedig ugye 1552-ben ez nem úgy néz ki. Úgyhogy egy kicsit olyan történelmiletlen a történet, de mondjuk Gárdonyiról azért az biztos, hogy egy óriási patrióta volt, és érdekesképpen ugye ez az ember úgy egyébként egy sváb ember volt. Az nem tudom, hogy ki tudja, hogy mi volt az ő eredeti neve, mert nem volt Gárdonyi. Ziegler, így van, Ziegler Géza volt. Az 1552-es ostrom idejében az Egerben és az Eger völgyben lévő települések nyilvánvalóan komoly károkat szenvednek, de az emberek még tudnak visszatérni. Amikor viszont 1596-ban történik a várnak a foglalása, akkor viszont mindenki innen menekül. Úgyhogy az a szép 500 éves valon történet, ami jellemezte az Eger völgyet, ez egybe szakad, ez megszűnik. Ugyanaz igaz persze a németekre, akik ide jöttek, és a folytatás az pedig úgy néz ki, hogy Egerben egy oszmán város lesz, mecsetekkel és egy fejlett fürdőkultúrával, ami ugye mi is ismerjük. Ugye Egernek a fürdőkultúrája valahogy mégiscsak kapcsolódik ezekhez a törökökhez. Amikor vége lesz a hódoltságnak, visszajönnek a Habsburgok, akkor a meglévő sérült épületeket felkínálják az eredeti tulajdonosoknak, és az a helyzet, hogy senki nem akarja a házát visszakapni, illetve nem találják senkit, akinek régi tulajdona lenne Egerben, ami azt jelenti, hogy teljesen kicserélődik a lakosság. Úgyhogy amikor valaki mondjuk az régi múltjáról beszél Egerben, hát itt nem egy olyan nagyon hosszú időszakról beszélünk. A törökök, az új keresztény törökök itt vannak, rácok itt vannak, és akkor van egy olyan spontán bevándorlás a hadseregnek tagjai, illetve az azt kiszolgáló emberek ide jönnek, és ugye utána pedig visszajönnek a püspökök. És a püspökség nagyon nehéz feladat előtt áll. Nekik az egyik oldalán ugye úgy van, hogy Magyarország, a török hódoltság gyakorlatilag egy református ország lett, úgyhogy vissza kell nyerni a magyar lakosságot a katolicizmusnak, és ugye van egy teljesen lepusztult város, és ugye az építkezéseket be kell indítani, és újjá kell építeni a várost. Először Olaszországból hoznak építészeket, Giovanni Battista Carlone, ő lenne az egyik példa erre, és akkor utána pedig a német nyelvterületről jönnek ide emberek, és a német nyelvterület, ez egy sokkal nagyobb terület volt akkor, mint amilyen most. Úgyhogy nincs csak Németország meg Ausztria abban benne, hanem benne van például Csehország, benne van Elzasz, benne van nagyon sok olyan terület, ami most nem mondanák német nyelvűnek. Említeném egy pár példát, egy pár embert. Ugye ott van Matthias Gell, ismeri valaki a nevet? Gell Mátyás, aki a megyeházának a tervezője. Hát ő ugye Klosterneuburgban született, illetve Bécsbe halt meg. Hát őróla nem igazán lehet azt mondani, hogy ő magyar lenne, pedig egy magyar nevet kapta meg. Akkor, ha úgy nézzük tovább, akkor van például a Heinrich Fassler. Ja, igen.
aki a fazolakapoknak a készítője volt, ő Würzburgba született, és ez az ember nyilván olasz hátterű volt, és ő Hámorba halt meg. Hámor akkor egy német ajkú kis falu volt Miskolc mellett. Hát igen, felmerül az a kérdés, hogy ő magyar-e? Nem tudom. Akkor ugye van még említeni még valaki mást, és pedig az, hogy Johann Lukas Kaka. Ez kicsoda? Így van. Aki a Liceumban festette ugye a barokk könyvtárnak a freskóját például. Ő született Bécsbe, meghalt Egerbe, ő nyilván kapcsolódik Egerhez, de az az érdekesség vele, hogy őt egyébként a Wikipédiában úgy szerepel, mint cseh-osztrák művész. Hát azért, mert az ő családa Csehországból való volt. Az a probléma szerintem a magyar történelemírásnak, hogy egyrészt mindenkinek a nevét szívesen magyarosítja, akkor is, ha nem indokolt. Másodszorra nem nagyon tud kezelni többes identitásokat, és nem szabad elfelejteni, hogy Magyarország egy kicsit úgy működött, mint egy olvasztó tégely. Úgyhogy mondjuk egy német parasztnak lehetett eldönteni, hogy ő vagy Amerikába megy, vagy Magyarországra. Az, hogy Magyarországon olyan szépek a lányok, tulajdonképpen ennek a genetikai keveredésnek az eredménye. Én azt gondolom, hogy ha mi elmondjuk a magunknak és a gyerekeinknek az, hogy milyen sokszínű a hátterünk, akkor mi sokkal jobban fogjuk érezni magunkat Európában. Ugyanakkor, hogyha mi elmondunk a látogatóknak, hogy milyen sokszínű helyen vannak, sokszor ugye egy német turistának, egy belga turistának rögtön megvannak a kapcsolódási pontok, akkor ők rögtön otthon fogják érezni magukat. Hát Eger, ez egy európai hely.